Kérlek, vonulj vissza seregeddel, és bízd én rám ezt az ügyet. Jeruzsálem. A 12. század végén a városért nem egyszerűen két hadsereg harcolt. Két világ találkozott itt, a keresztény Európa és a muszlim közel-kelet. A város körül folyamatosan változtak a szövetségek, a béke pedig sokszor csak egyetlen rossz döntésre volt attól, hogy háborúvá változzon. Ebben a világban uralkodott egy fiatal király, akinek már gyermekkorában szembe kellett néznie egy gyógyíthatatlan betegséggel. Ő volt 4. Baldwin, Jeruzsálem királya. A történetét sokan a 2005-ös Ridley Scott által rendezett Mennyei Királyság című filmből ismerik. A film főszereplője ugyan Balián, a kovácsból lett lovag, de Baldwin az egyik legemlékezetesebb alakja az egész történetnek. A filmben egy fiatal férfit látunk, akinek az arcát egy ezüst maszk rejti el. A teste lassan elpusztul a lepra miatt, mégis ő az, aki megpróbálja megakadályozni, hogy Jeruzsálem háborúba sodródjon. A valóság azonban még különlegesebb volt. Baldwin körülbelül 1161-ben született, első Amárik jeruzsálemi király fiaként. Gyermekkorában még senki sem tudhatta, hogy egyszer ő fogja irányítani a jeruzsálemi királyságot. A betegsége azonban már nagyon fiatalon jelentkezett. Türoszi Vilmos, aki Baldwin nevelője és később történetírója lett, észrevette, hogy a fiú nem érez fájdalmat a jobb karján. Amikor a többi gyermek játék közben megsebezte, Baldwin szinte semmilyen reakciót nem mutatott. Az orvosok hamarosan megállapították, hogy leprában szenved. A középkorban ez szinte felfoghatatlanul súlyos betegségnek számított. Nem csak azért, mert nem volt rá valódi gyógymód, hanem azért is, mert a társadalom félt a betegektől. Baldwin azonban nem vonulhatott el. Ő volt a király fia. És amikor 1174-ben meghalt az apja, Baldwin mindössze körülbelül 13 évesen Jeruzsálem királya lett. Egy beteg gyermek került egy olyan királyság élére, amely folyamatosan háborús veszélyben élt. A legnagyobb fenyegetést egyre inkább egy rendkívül tehetséges muszlim hadvezér jelentette. Ő volt Szaladin. Szaladin fokozatosan egyesítette Egyiptomot és Szíriát, és egyértelmű célja volt: visszaszerezni Jeruzsálemet. Baldwin tehát már uralkodása első éveiben tudta, hogy előbb-utóbb szembe kell néznie vele. És ekkor történt valami, amire talán senki nem számított. 1177-ben Szaladin hatalmas sereggel támadta meg a jeruzsálemi királyságot. Baldwin még nagyon fiatal volt, ráadásul egyre jobban szenvedett a betegségétől. A keresztény sereg létszáma is jóval kisebb volt. Papíron szinte semmi esélyük nem volt. Baldwin mégis hadba vonult. A Montgizard mellett lezajlott csatában a jeruzsálemi sereg meglepetésszerű támadást indított Szaladin ellen, és győzött. A fiatal király egyik pillanatról a másikra bebizonyította, hogy a betegsége ellenére is képes vezetni a hadseregét. Szaladin vereséget szenvedett, Baldwin pedig legendává vált. De a győzelem nem változtatott a legfontosabb problémán. A betegsége tovább romlott. A Mennyei Királyság egyik legismertebb képe éppen ezt mutatja be. Baldwin ezüst maszkot visel, hogy elrejtse eltorzult arcát. Fontos azonban tudni, hogy ez a maszk a film alkotóinak ötlete. Nincs történelmi bizonyíték arra, hogy Baldwin valóban ilyen maszkot viselt. A valódi Baldwin helyzete azonban így is rendkívül nehéz lehetett. Ahogy telt az idő, egyre kevésbé tudott szabadon mozogni. A betegség fokozatosan elvette tőle fizikai képességeinek egy részét, de királyként továbbra is dolgozott. Baldwin felismerte, hogy Jeruzsálem nem nyerhet meg egy végtelen háborút Szaladin ellen. Ezért megpróbált időt nyerni. Diplomáciával, tárgyalásokkal, és azzal, hogy megpróbálta kordában tartani azokat a keresztény nemeseket, akik újra és újra konfliktust provokáltak. A Mennyei Királyságban ezt a konfliktust többek között Guy de Lusignan és Raynald de Chatillon karakterén keresztül látjuk. Baldwin egészségi állapota közben tovább romlott. Már fiatal férfiként tudnia kellett, hogy valószínűleg nem lesz hosszú élete. Ezért a trón jövőjével is foglalkoznia kellett. Unokaöccsét, a fiatal 5. Baldwint társuralkodóvá tette, hogy halála után legyen örökös. Közben azonban az udvaron belüli politikai feszültségek sem szűntek meg. Baldwin próbálta egyben tartani az országot, de a betegsége egyre erősebb lett. 1185-ben nagyjából 24 éves korában meghalt. Jeruzsálem átalakult, de évezredeken keresztül úgy emlékeztek Baldwinra, mint Jeruzsálem őrzőjére. Nos, hát srácok, ennyi is lett volna már ez a videó. Tudom, ez most nem volt annyira hosszú, de sietnem kell. Viszont jövő héten már sokkal hosszabb videó lesz, úgyhogy arra majd számíthattok. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebben a videóban. Remélem, hogy tetszett nektek. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot. És hogyha iszonyúan tetszett, akkor iratkozzatok is fel. És találkozunk jövő héten, vagy akár egy live-ban, akár ma, vagy holnap, vagy nem tudom, ha lesz. Vagy hogyha nem, akkor meg jövő héten szombaton. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, srácok. Szevasztok!